Én 2 szülésemről fogok most mesélni, és az első szülésemmel, a nagylányomnak a szülésével fogom kezdeni a történetemet. Egy kicsit már távoli, mert őt a Covid idején szültem még, de fontos a második szülésemnek a szempontjából is az, hogy az ő történetét is elmondjam, meg hogy legyen pozitív szüléstörténet is minél több, mert hogy a kislányomnak a születése az egy nagyon szép és bensőséges és intim élmény volt. Kórházban szültünk, egy budapesti kórházban, ami így a zászlós hajója volt a háborítatlan szüléseknek, és a szülésznő is, akivel a felkészülést végigcsináltam, és végül a szüléskor is ott volt, ő is egy nagyon puha és nagyon támogató, és nagyon hálás vagyok neki nő volt. Nekem azzal kezdődött, hogy elkezdett szivárogni a magzatvizem. És mivel nem indult be a folyamat, ezért ott kaptam egy fél tabletta prostaglandint, ami ilyen méhszáj érlelő, mert azt mondták, hogy most már 1,5 napot vártunk türelmesen, hogy beinduljon, de hogy nincs semmi, úgyhogy ha elfogadom, akkor ezzel most már megindítják. És én elfogadtam, és utána nem sokkal már fél órára rá be is indultak a fájásaim, és annyira szerencsém volt, hogy egyedül mi voltunk a szülőszobán, úgyhogy kiválaszthattam az üres szülőszobák közül, hogy hova szeretnénk menni, és igazából innentől kezdve szinte a férjemmel egyedül voltunk végig a szülőszobán, és néha bejött a szülésznő ellenőrizni, vagy megnézni, hogy vagyok, de igazából csak kérdezgetett inkább arról, hogy vagyok. Volt, hogy néha megvizsgált, hogy akkor hogy halad a tágulás. És akkor azt mondta 3:30, hogy hát ez még csak 3 centi, úgyhogy éjfélre meg lesz a gyerek. És akkor mondtam neki, hogy no way, hogy én ezt éjfélig kibírom. És mondta, hogy jó, akkor szálljak be a kádba. És én akkor gyakorlatilag 7:30 született meg a kislányom, 4 órától 7:30 szinte végig a kádban voltam, és nem kaptam semmit, semmilyen fájdalomcsillapítást, vagy nem szóltak bele, hanem ott hagytak. A férjem vizes borogatást tette a fejemre, és ott volt mellettem, és akkor arra nagyon emlékszem, hogy beletettem így mindenemet a vízbe, és csak hallgattam, meg éreztem ezeket a fájásokat, meg amikor kellett, akkor hanggal kísértem, vagy így kiadtam magamból, és akkor én már azt hittem, hogy az lesz, hogy így kirobban a kislányom, de hát még ott is a kitolás az volt, hogy előre-vissza, és hogy ezek az érzések olyan érdekes, hogy megmaradtak még mindig, így a testemnek az nagyon erős érzései, hogy csinálja magának a helyet, és így halad a folyamatban. És akkor a szülésznő, ahogy megérkezett a vízbe a kislányom, akkor csak megfogta, és rögtön rám tette. És akkor úgy szálltam ki a kádból is, hogy én fogtam őt, meg ott a szülésznő mondta, hogy itt van a köldögzsinór, hogy fogjam meg, hogy ez milyen, és olyan fura volt, olyan, mint ezeknek a régi telefonoknak az a telefonzsinórja, és hogy fogjam meg nyugodtan, hogy még mennyire lüktet, és akkor ott a férjem meg ő segítettek kiszállni a kádból, még így, hogy össze voltunk kötve a babámmal, és itt volt a mellkasomom, és akkor oda lefeküdtünk az ágyra, és akkor még maradtunk is, megvárták, amíg még pulzált a köldögzsinór, és ott volt, hát szerintem olyan 3-4 óra aranyóránk együtt a férjemmel. Tényleg ilyen háborítatlanul voltunk ott 3-asban, hol rajtam volt a kislányom, hol a férjemen. Szóval ez egy ilyen nagyon szép, ilyen fészek érzés volt, és nagyon hálás voltam azért, hogy kórházban vagyunk, de mégis szülhettem kádban, végig benn lehettem a vízben, nem volt beavatkozásom, tudom, hogy ez is beavatkozás, hogy megindítás, de én bíztam a szülésznőmben, mert nem véletlenül választottam őt, hogyha ő is azt mondja, hogy ez most a jó megoldás, akkor ez most a jó megoldás. És hogy annyira szép élmény volt ez, hogy valahogy ez az érzés, hogy így a vízből a vízbe jött a kislányom, és ott voltunk mellette. És ezt megélni első szülésnél, és az első gyerekednél,
amikor annyit vársz arra, hogy megszülessen az, aki így a szíved alatt nőtt, ez egy csodálatos érzés volt, és a férjemnek is nagyon sokat adott, meg a kapcsolatunknak is, hogy ezt így együtt végigcsináltuk. És így indultunk neki a második gyermekemnek a szülésekor, vagy a szüléséhez így álltunk, hogyha ez ilyen szépen meg tudott történni, akkor mi lenne, hogyha megpróbálnánk azt, hogy otthon szüljünk. És amikor eljött a kiírt dátumom, akkor hát az már pokoli 1 hét volt, mert természetesen megint túlhordtam 1 héttel, és azt éreztem, hogy nem bírom már, és annyira nehéz a hasam és mindenem, és hát nem voltam túl jó idegállapotban, így az utolsó napokban próbáltam a bábáknak a tanácsát megfogadni, hogy nézek olyan filmeket, ami ilyen vicces, és kicsit így elterel, akkor meditáltam még pluszba, váltott lábbal, járdaszegélyeztem, meg lépcsőztem, meg szóval így mindent. És ugye ilyenkor is azért jöttek azok a tanácsok, de hogy engedd el. És ez már a kislányomnak a születése előtt is volt ez a mondat, hogy azért nem jön, mert nem engeded el. Fú, és ez annyira felidegesített, hogy na ezt engedd el, amikor itt vagy, így időpontra kéne szülni. Szóval, hogy ez az, amit így várandós nőnek soha senki nem mondjon, hogy engedd már el azt a babát, mint hogyha ez így működne, hogy jaj, elengedem, és akkor csak kicsúsztam, vagy nem tudom, tehát, hogy na szóval, hogy ott már azért eléggé idegállapotban voltam, mondhatni, és az utolsó nap hajnalában indult meg a szülés, és amikor megkezdődtek hajnalban a fájások, akkor ez volt az első, hogy akkor a kislányomat elvitte anyukám magához, hogy ne legyen otthon. Én ezt szerettem volna, mert úgy éreztem, hogy nem tudom magamat teljesen elengedni, hogyha ő ott van, és utólag bebizonyosodott, hogy ez milyen jó, hogy nem volt otthon. És akkor, amikor megérkeztek a bábák, akkor megvizsgáltak, és ez is egy nagyon, nagyon jó érzés volt, hogy mindig kértek engedélyt arra, hogy megvizsgáljanak, elmondták, hogy most éppen mit néznek, mi az, ami így a fejükben van. Szóval, hogy az, ami gondolom, hogy alapnak kéne lennie, hogy partnerként kezelnek, az így itt is megvolt. És ez egy ilyen jó visszaigazolás volt nekem, hogy biztonságban érzem magam, és biztonságban vagyok, pont annyi jelenléttel, akkor és amikor, ami nekem támogató, meg ami nekem kell. És amikor a kádban voltam, akkor érdeklődtek arról, hogy milyen fájásaim vannak, és mondtam, hogy nagyon furcsa, mert ezek nem olyan fájások, mint a kitolási szakaszban, amit korábban éreztem a kislányomnál. És ezek ilyen teljesen más fájdalmak, más jellegű fájdalmak voltak, olyan nagyon éles fájdalom, amivel nem találkoztam így előtte. És akkor itt kezdődött a nehézség, vagy itt kezdődött az egésznek a kihívása, hogy akkor a bábák is elkezdtek tanakodni, meg nyilván megvizsgáltak, akkor kiszálltam a kádból. Én, ahogy lefordítottam magamban, úgy mondom, tehát, hogy így nem, ez biztos, hogy nem a hivatalos bábai vagy orvosi megfogalmazás. Én úgy tudtam ezt magamnak megfogalmazni, hogy szeretett volna a kisfiam jönni, meg ugye a méhem is dolgozott, és ahogy ezek az összehúzódások tolták ugye őt lefelé, és abba az irányba, hogy most akkor megszületünk, és szülés van, nem jó helyre tolták őt, és ez egy ilyen folyamatos fájdalom volt, nem is tudom jól megfogalmazni, valahogy a csontomig hatoló, ilyen folyamatos, ilyen nyomás és éles fájdalom. Én ilyet még nem éltem meg soha. És akkor ott a bábákkal megegyeztünk abban, hogy megpróbáljuk mindenképpen azt, hogy ilyen rebozó kendőkkel tudnak-e segíteni abban, hogy a babának a helyzetét az kicsit így megváltoztassák, és akkor talán tudunk neki segíteni abban, hogy be tudjon illeszkedni. És akkor ott kipróbáltunk 2-3 pószt, amikhez már nagyon kellett a kitartásom ahhoz is, mert annyira fájt, és igazából valamennyit segítettek, de mondták is a bábák, hogy
hogy nem tudunk annyira rövid idő alatt olyan hatást ezzel elérni, ami elég lenne ahhoz, hogy segítsünk a születésben. És akkor mondták a bábák, hogy ők azt javasolják, hogy legyen kórház, mert hogy szükség van erre. És akkor bennem fel sem merült, hogy megkérdőjelezzem ezt csak azért hangsúlyozom ki, mert utólag a bábák mondták, hogy ezt köszönik, hogy én bíztam bennük ennyire, hogy amikor ők azt mondták, hogy itt az ideje ennek, akkor én mentem. Úgyhogy elindultunk, a férjem vezetett, és akkor én ültem hátul, meg mellettem volt egy bába, aki nézte folyamatosan a szívhangot, amíg a kórházba beértünk. Mi nem ahová helyileg tartoztam volna, az több volt, mint 23 perc, úgyhogy abba a kórházba mentem, ahol a kislányomat szültem előzőleg, az pont takra 20 percre volt tőlünk. Hát nem is tudom, hogy a kocsiba így kapaszkodtam, amiben meg ahova tudtam. Szóval így innentől kezdve nagyon sok dolog kiesik, mert itt már annyira más állapotban voltam, és annyira más tudatállapotban, hogy ez egy nagyon érdekes érzékelés volt, mert egyrészről azt éreztem, hogy nagyon máshol vagyok, és közben sokszor nagyon éreztem a jelenben magamat. Szóval egy ilyen fura egyvelege volt a teljes jelenlétemnek, és így a teljes testtudatosságomnak, meg annak, hogy közben meg valahol már nagyon máshol van a tudatom. Kiabáltam, vagy így kiadtam ezt a fájdalmat, tényleg nem tudom szavakba önteni ezt a fájdalmat, ami volt bennem akkor, amikor jöttek ezek a nagyon erős, éles fájdalmak, amik így tényleg így csiszatolta valami így belülről az egész testemet. Amikor pedig megérkeztünk, akkor ez ilyen teljesen szürreális ezek a hétköznapi helyzetek, hogy hol van parkoló, nem találtunk parkolót, akkor nyilván így a férjem inkább leparkolt a tilosba, szóval, és akkor hát addig eljutni, amíg bemegyünk onnan, ott a főépületen bárhova, tényleg alig bírtam járni, és akkor annyira sok fájdalmam volt, hogy nem tudom, az mennyi idő volt, de végtelen időnek tűnt, a férjemre rátámaszkodtam, amikor jöttek a fájások, és csak befelé figyeltem meg, hogyha úgy volt, akkor kiabáltam, és hanggal kiadtam azt a fájdalmat, ami volt bennem. Úgyhogy biztos egy ajándéktörténet volt az utcán lévő embereknek, akik ott fényes nappal néznek egy vajúdó nőt. Akkor betoltak egy ilyen vizsgálószobába, és ott egy nővér várt. Nagyon jó volt, hogy a férjem ott volt mellettem bent, és akkor a bábák meg kint voltak az ajtó előtt, és nem voltam egyedül, mert nagyon, nagyon kiszolgáltatott állapotban voltam, és akkor a nővér volt az, aki kérdéseket tett föl még nekünk, az egyik orvos kint a bábákkal beszélgetett, és akkor volt csomó kérdés, amire én nem tudtam válaszolni, mert olyan erősek voltak a fájásaim, hogy beszélni sem tudtam, és akkor ezekre a férjem válaszolt, és most még nagyon így dobog a szívem, meg szóval most így nehéz erről beszélnem, még az élményről, meg remeg a kezem is, ahogy így elevenítem fel ezeket az élményeket, és akkor már ott a nővér eléggé ellenséges volt velünk, és itt így nem értette, hogy mi hogy gondoltuk ezt, hogy otthonszülés, és akkor már ott ilyen fejvágásokat kaptunk, hogy otthonszülésből jöttek. Tehát ez volt a nyitó mondat, amikor a főorvos megérkezett a nővér részére, hogy otthonszülésből jöttek, hogy így az alaphangulat az így ez volt, hogy és többen megkérdezték a férjemet, már amikor megszületett a kisfiunk, ott, akik segítettek neki nővérek is, hogy miért gondoltunk arra, hogy otthonszülésben legyünk, és hogy tehát mi ez az egész dolog, hogy mi otthonszülést választottunk. És a nővér végig ilyen nagyon, ott már elkezdődött az, hogy mondta nekem, hogy ne legyek ilyen hangos, és hogy fogjam vissza magam, mert hogy ez nem igaz, hogy ha fáj valami, akkor ennyire hangosan kell kiabálnom.
És akkor több ilyen szurkálódása volt, és akkor mondta neki a férjem, hogy most azt kéri nagyon türelmesen, hogy így vegyen vissza ebből a stílusból, mert hogy érti, hogy otthonszülésből jöttünk, és ez lehet, hogy nem szimpatikus, de hogy itt most egy szülőnő és a férje van, akik így izgulunk a gyermekünkért, és hogy, tehát erre még emlékszem is, hogy ő itt egy ilyen határt állított, hogy egy kicsit, és akkor az volt a főnövérnek erre a válasza, hogy ő kedves, és hogy ő semmit nem mond, de hát ez az igen, de típusú. És akkor így emlékszem arra, hogy nagyon éles volt bennem az, hogy lehet az, hogy ők így szóvá teszik ezt, hogy én hangos vagyok, amikor ez egy szülészet. És hogy az volt az érzésem, hogy ők még nem láttak szülőnőt, vagy olyan szülőnőt, aki hangot ad ki, vagy aki nagyon kiabál, mert fáj neki. Vagy minthogyha nem lennének tisztában azzal, hogy ez egy milyen tudatállapot és milyen testi állapot. És akkor bejött a főorvos, én ezt kiadtam, hogy én a főorvost, amikor toltak be kerekesszékkel, akkor megláttam, és akkor volt az első olyan, hogy ott kétségbe estem, mert egyszerűen néztem, és tudtam, hogy hát nem vagyok jó helyen. Alig tudtam felszállni erre vagy mi ez ilyen székre, ahol megvizsgáltak, vagy ágyra, és akkor már ezt is sérelmezte, hogy miért nem tudok felszállni, és akkor oda toltak nekem egy ilyen kis sámlit, hogy akkor így felszéljek, és akkor a férjem segített, és akkor az orvos megvizsgált. Én nekem ezt például ki is törölte az emlékezetem, csak a férjem mesélte utólag, hogy ő neki ott, ahogy beszélgettünk az élményeinkről, hogy ez neki nagyon nehéz volt, mert annyira durván vizsgált meg, hogy ott vissza kellett fognia magát, hogy a feleségével ezt ne tegyék. Na, de hogy ott megvizsgált, és akkor annyit mondott, hogy ez császár. És akkor kérdezte a férjem, hogy miért, és akkor mondta, hogy így mondta, mit miért? Császár, mondom, mit miért? És akkor mondtam neki, hogy nem azt kérdőjelezem meg, és ezekre a pillanatokra is emlékszem, hogy császár, tehát én nem ez ellen vagyok, hogy császár, mert tudom, hogyha a császármetszés az, ami segít nekem és a babámnak, akkor legyen császármetszés, és én nekem nem, tehát hogy nem az a, nem tudom milyen harcos anya vagyok, hogy semmiképp ne legyen császár, hanem azt mondtam neki, hogy ha császárra van szükség, elfogadom, csak ahhoz viszont jogom van, hogy megmondja azt, hogy miért. És ez volt az első indoka, hogy ő 40 éve főorvos, és ő ezt pontosan látja ennyiből, hogy császár kell, és akkor ott így még egyszer megkérdeztük, meg addigra bejött egy ilyen fiatal doktornő, és akkor ő viszont nagyon ilyen biztonságot adó módon kezdett el kommunikálni, tehát ő kedves volt, és akkor mondta, hogy igen, ez most így lehet, hogy nehéz, de hogyha a főorvos úr ezt mondja, de ő is ezt kezdte először mondani, hogy nagyon nagy tapasztalattal rendelkezik a főorvos úr, és hogyha ő ezt mondta, akkor higgyük el, hogy ennek így kell lennie, hogy ez császár, és akkor nem kell megkérdőjeleznünk, mert hogy ő ezt így, tehát hogy így, és akkor így mondtam, hogy én értem, de hogy csak szeretném tudni, és akkor azt mondták röviden, hogy beilleszkedési probléma, meg hogy a köldögzsinór rá van tekeredve a kisfiamra, és már mekóniumos a magzatvíz, és szóval így több ilyen dolgot mondtak, és hogy mivel már ennyi ideje dolgozok azon, meg dolgozik a méhem azon, hogy szülés, hogy ez már annyi idő eltelt, hogy itt más út nincs. Én nem ellenkeztem, hanem mondtam, hogy jó, rendben, köszönöm a tájékoztatást, és akkor így próbáltam fejben a fájások között arra átállni, így előkaparni a fejemből, hogy akkor mit tudok a császárról, meg hogy akkor milyen lehet a császár, és akkor kérdeztem, hogy a férjem bent lehet-e, és akkor mondták, hogy kizárt dolog, hogy a férjem bent lehet, mert ez nagyon kicsi ez a műtő, és hogy a férjemnek kint kell várnia. Akkor betoltak a műtőbe, és
És akkor ott elkezdték kérdezni, ugye, hogy hány centi vagyok, meg hány kiló, meg stb. Ugye az érzéstelenítés miatt, meg az ilyenek miatt. És akkor például én mondtam, hogy hány centi vagyok, de hogy hát közben fájásaim voltak, meg igen, hangos voltam és kiabáltam. És akkor ott végig ezt kaptam meg, hogy ilyen ciccegést, na már megint kiabál, most már megint. És akkor elkezdtek beszélgetni, hogy hány centi, mit mondott? 178? Vagy mennyi? És akkor mondta a másik, hogy nem hallottam, mert hogy annyira hangos, és annyira kiabál, hogy nem tudom, nem hallottam jól. Írd be mondjuk ezt, hogy hány centi. Akkor én ott közben ilyen pánikrómot kaptam, hogy Jézusom, mi van, hogyha túl sok érzéstelenítőt kapok, vagy nem tudom, és akkor mondtam, hogy nem, hogy mondom, 164 centi vagyok, és akkor próbáltam, ugye kétfejes közt mondtam, hogy 164 centi vagyok, hogy így erre mondom, hogy egy ilyen nagyon, nagyon kettős tudatállapot volt, hogy így nagyon jelen is voltam, most még egy kicsit így szédülök is, szóval nagyon így jelen is voltam, meg nem is. És akkor valahogy így sikerült az érzéstelenítőt így beadni. És akkor hát onnantól volt igazából nyugalom, mert akkor már ugye csöndben maradtam. És emlékszem erre a pillanatra, hogy ott így fekszem, és már ugye nem vagyok hangos, és akkor ők elkezdték tehát magát a műtétet, és akkor nem tudom már miről beszélgettek, de valamilyen kimitevett típusú dologról. És akkor emlékszem, hogy így annyira felbuzgott bennem a saját traumatizáltságom is a hangadás kapcsán, de hogy valahogy így éreztem ezt a kollektív női, nem tudom, összekapcsoltságot, hogy ez a maradjon nem csak egy szülőnő, hanem úgy unblock, hogy maradjon csöndbe, hogy akkor jó egy nő, egy szülőnő is, hogyha csöndben van, hogyha nincs vele gond, mert akkor itt mi tudjuk csinálni a dolgainkat, amihez értünk, és ez így buzgott föl bennem, ez a dühe annak, hogy most van rendben nekik minden, mert most már tulajdonképp akkor így csöndbe vagyok, és idézőjelben öntudatlan. És az nagyon fájt ebben, hogy gyakorlatilag nők vettek körül. És azt éreztem, hogy nem is tudom most egy csúnya szó helyett mit tegyek be ide, hogy a pikulába, hogy nők vesznek körül, és nők ciccegnek rám, és beszélnek velem így a szülésem közben, hogy én maradjak csöndben, és túl hangos vagyok, és miért adom ki a fájdalmat így magamról, és mennyire idegesítő vagyok. És így, hogy ők, nem tudom, hogy még nem szültek-e, de hogy egyáltalán ez a szürrealitása ennek, hogy nők vesznek körül, és mégis, és hogy tőlük ezt kapom. És azt hiszem, ennek a szülésemnek az egyik fő üzenete számomra is, és talán más nők számára is lehet ennek a története az, hogy nem maradok csöndben, vagy nem maradunk csöndben, amikor azt kívánja a testünk, a lelkünk, a szellemünk, hogy nem maradjunk csöndben, és ez mindegy, hogy milyen helyzet, mindegy, hogy egy szülés, vagy valami más élethelyzet. Na, és akkor így, amikor történt maga a műtét, akkor én így kérdeztem, mondtam, hogy nem tudom, hogy a sürgősségi császárnál így mik a protokollok, de hogy tudom azt, hogy van olyan, hogy gyengéd császár, és hogy lehet-e azt, hogy van arra mód ilyenkor, hogy a kisfiamnak ne vágják el rögtön a köldögzsinórját. És hogy így megmutassák nekem meg, hogy így odahozzák mellé, mert hogy erre még emlékeztem, hogy a gyengéd császárnál van ilyen. Ott volt az a pont, hogy úgy kicsekkoltam ebből az egészből, mert annyit mondott erre a főorvos, hogy persze, anyuka. És akkor tudtam ebből a hangsúlyból, hogy ez azt jelenti, rövidítve, hogy maga teljesen el van tájolva, és mennyire hülye, hogy persze, majd csinálunk ilyet ebben a helyzetben, amiben most van, persze. És ő nem azt mondta, amit választhatott volna, hogy nincs erre lehetőség, például, vagy hogy
hogy sajnos ezt nem tudjuk biztosítani, vagy hogy röviden nem, hanem ez az irónia még akkor is a hangjában, meg ez az anyukázás eleve, tehát ez így bekapcsolja bennem a legharagosabb gombokat, mert ez tudjad már, hogy hol a helyed, igazából ezeket érzékelteti veled, még mindig úgy, hogy a császármetszést végzik rajtad, és egy szülésed közepén lévő nő vagy, aki módosult tudatállapotban van, és éppen egy életet hoz a földre. És ez a mondata, ez volt az, aminél elkezdtem sírni először ott a folyamatban, mert így azt éreztem, hogy valami, hogy itt így megsemmisítettek, hogy itt valami olyat vettek el tőlem, a végső erőmet, vagy így a kisfiamnak az életének az ilyen nulladik lépését. Vagy nem is tudom, szóval, hogy ott igen, ez a jó szó, hogy ott így, ez így megsemmisített, hogy persze anyuka. És akkor ott utána már nem szólaltam meg. Ott tényleg így azt éreztem, hogy így kicsekkoltam, és azt mondták, hogy amikor kivették a fiamat, akkor így megmutatták, de erre nem emlékszem, mert sajnos. Sokan mondták nekem utána, hogy de hát Juli, hát ugye egészségesek vagytok, és ez a lényeg. Volt ugye ez. Volt, aki mondta, hogy jó, felejtsd el, túl vagy rajta, az a lényeg, hogy itt vagy, és csak regenerálódni kell ebből, és hát hány nő van, aki ugyanilyen történeten megy keresztül, hány nő van, akinek ugyanilyen, és hogy ezt az elején így méricskéltem, hogy velem tényleg trauma történt. Hogy jó, hát végül is nem tudom, hát sok nővel történik ilyen most az, hogy nekem azt mondták, hogy maradjak csöndben, meg durván vizsgált meg az orvos, hogy így erről kellett először meggyőznöm magam, hogy ami velem történt, az trauma. És akkor még csak utána jött az a következő lépés, hogy egyáltalán megérezzem magamban, hogy ez így mit okozott nekem, hogy volt egy gyönyörű természetes szülésem, és ennek a reményével indultam neki az otthonszülésnek, amiből más vége lett, és a bábáim is azt mondták, hogy Juli, ha egy lakatlan szigeten lettetek volna, vagy lettünk volna, és nem kapsz segítséget, ez az a tankönyvi szülés, hogy vagy te vagy a baba, vagy mindketten meghaltok. És én természetesen felfogom, és hálás vagyok, hogy van olyan, hogy császármetszés, és van olyan, hogy orvostudomány, de a hogyanja ennek? Tehát nem az trauma, hogy én nekem otthonszülésből császármetszésem lett. Persze az is, mert másra számítottam, de a hogyanja az, ami valójában okozza ezt a traumát, hogy na, az egész, amit itt elmondtam, a beszéd, a hogy kezelnek, és akkor ez még csak a szülés, és ennek van több olyan hozománya, amiről nem tudom, így keveset beszélünk, hogy például már ott a kórházban éreztem azt, hogy ez a trauma, vagy ami történt, ez most más a kisfiammal, olyan, mintha ez köztünk lenne. És például erre így tudatosan kellett figyelnem, hogy ne legyen ez köztünk valami, ami nem engedi a mi kapcsolódásunkat. És az elmúlt egy évem, kicsit több mint egy éves a fiam, az azért így erről is szólt, hogy ezzel, hogy ebben úgy tudjak erről beszélni, meg úgy küzdjem ezt meg magamban, úgy égessem át magamon, hogy én nem áldozat vagyok, hanem hogy mi az, amiből, amilyen tapasztalatot kaptam ebből, vagy amit így, ami tovább visz a saját életemben, hogy megérteni, hogy miért történt ez velem, miért így történt ez velem, és hogy ennek az átégetése egy nehéz, és közben nagyon sok kincselteli folyamat is volt, meg még mindig van, meg azt gondolom még sokáig lesz, hogy ennek az erejét, amit ott megfogadtam, hogy nem maradok csöndben, ezt jó értelemben felhasználni erre, nem dühből, nem áldozatiságból, meg nem ilyenfajta traumatizáltságból, hanem abból, hogy igen, ez megtörtént, és hogy
hogy mi az, ami ebből ilyen növekedés lehet. Igen.